Már 2 éve tanulok magyarul, és még mindig nem tudok beszélgetni anyanyelviekkel. Mit csinálok rosszul? Ha te is érezted már így magad, akkor maradj velem, mert a mai epizódban arról lesz szó, hogy hogyan tudsz beszélgetni anyanyelviekkel, akkor is, ha alacsonyabb szinten vagy még. The Hungarian with Sisi podcast is here to help you learn real Hungarian, the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/Hungarian with Sisi. Sziasztok! Én Sisi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sisi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban egy nagyon tipikus nyelvtanulós problémáról fogok beszélni, és természetesen adok ötleteket is megoldáshoz. Általában 1-2 év tanulás után kezd megjelenni ez a szorongás, hogy mi ez, hogy már évek óta tanulok, és még mindig nem tudok anyanyelviekkel beszélgetni. Na hát ebben a részben elmondom, hogy miért nem tudsz, mi az, amit tényleg tudsz csinálni, hogy sikerélményed legyen, és kicsit átkeretezzük ezt a nagyon negatív mondatot is, és megnézzünk egy új megközelítést. Szeretném azzal kezdeni, hogy ez egy teljesen normális érzés, és a legtöbb nyelvtanuló érzi ezt, hogy már kéne tudnia beszélni anyanyelviekkel, és azt érzi, hogy nem elég ügyes, ha nem megy. Na hát először beszéljünk arról, hogy ilyen, hogy már kéne tudni, nem létezik. Az van, ahol épp tartasz, és teljesen tökéletes a saját tempód, és nem kell egy nem létező tempóhoz hasonlítani. Tudom, hogy ezt sokkal könnyebb mondani, de gondoltam, ha hallod tőlem is, akkor kicsit hangosabb lesz ez a gondolat a fejedben. Próbáljunk meg egy kicsit a realitás talaján maradni. A legtöbb ember ugyanis elkezd tanulni egy nyelvet, közben vannak több hetes, esetleg több hónapos szünetek, vannak időszakok, amikor nem annyira intenzíven tanul, csak heti egyszer csinál valamit a nyelvvel, és így eltelik 1-2 év, hogy részt vett 2 kurzuson, néha volt 1-2 magánóra, de nem történt semmi igazán fókuszált munka saját igények szerint, és egyáltalán nem nevezhető konzisztensnek a tanulás. Ezt a 2 évet tényleg lehet úgy érezni, hogy már 2 éve tanulok magyarul, és 2 évtől már viszonylag nagy eredményt szoktunk várni, de az, hogy 2 évvel ezelőtt kezdett el tanulni valaki magyarul, az általában sajnos nem egyenlő azzal, hogy 2 éve minden nap, de legalább heti 4-szer szünet nélkül fókuszáltan és hatékonyan tanul a saját igényei szerint. És ha ez nem történt meg, akkor egyáltalán nem reális elvárás az, hogy valaki tudjon anyanyelviekkel beszélgetni. És most nem az a lényeg, hogy hány évről beszéltem a példámban, csak egy példát mondtam arra, hogy mi az, ami sokszor valójában történik, és mennyire nem reálisak az elvárásaink a valósághoz képest. Szóval ez lenne az első feladatod, hogy ezt rakd rendbe a fejedben, hogy az, hogy mikor kezdtél el magyarul tanulni, az nem egyenlő azzal, hogy azóta folyamatosan minden nap tanulsz. Ne arra koncentrálj, hogy mi volt az első magyar órád dátuma, válaszolj erre a 3 kérdésre inkább, hogy reálisabban lásd a helyzetet. Az első kérdésem az, hogy heti hányszor tanulsz magyarul, és mennyi ideig? A második kérdésem az, hogy az elmúlt évben hányszor tartottál szünetet, amikor egyáltalán nem magyaroztál, és mennyi ideig tartottak ezek a szünetek? A harmadik kérdésem pedig az, hogy azt tanulod, amire szükséged van? Tudom, hogy erre a harmadik kérdésre nehezebb lehet válaszolni, mert azt gondolod, hogy mindenre szükséged van, ami magyarul van, de nincs. Tényleg nincs. Arra van szükséged, amire használni szeretnéd, és ahhoz kell kialakítanod a tanulási tervedet. Ha 2 éve tanulsz kurzusokon, vagy magántanárral, aki csak hoz valami random feladatlapot az órára, vagy egy tankönyv alapján haladtok, akkor természetes, hogy nem fogsz tudni beszélni azokról a dolgokról, amikről szeretnél. Mert nem azt tanulod, hanem valami mást. Attól, hogy órán a vidék és a város közötti különbségekről beszéltek, nem fogsz tudni fagyit rendelni magyarul, vagy egy barátod napjáról beszélgetni, mert egyszerűen nem azt gyakorolod. Ha minden nap úszol 2 éve, hát nem fogsz tudni jól teniszezni. Na, akkor ha elgondolkoztál ezen a 3 kérdésen, akkor már talán reálisabb képed van arról, hogy tanulsz, és mennyire reálisak az elvárásaid ahhoz képest, amennyi és amilyen minőségű munkát beleteszel a tanulásba.
Most pedig beszéljünk arról, hogy hogy lehet beszélgetni anyanyelviekkel, alacsonyabb szinten is, úgy, hogy sikerélményed legyen. Először is szeretném kiemelni, hogy mennyire, de mennyire fontos az, hogy sok-sok sikerélményed legyen, és úgy alakítsd a céljaidat, hogy azokat el tud érni. Ettől lesz motivációd, ettől lesz önbizalmad is. Ezekről volt már külön epizód, és lesz is még, de most csak annyit akartam elmondani, hogy mindkettő, a motiváció és az önbizalom is olyan dolog, ami gyakorlás közben születik. Egyik sem olyan dolog, ami csak úgy megjelenik. De hát, hogy legyen az embernek önbizalma, meg motivációja, amikor alig középszinten van, és 3 magyar beszél hozzá egyszerre anyanyelvi szinten? Ez a nagy kérdés, de van rá megoldás, és most meg is osztok veletek 5+1 tippet, hogy tudsz beszélgetni egy anyanyelvivel akkor is, ha alacsonyabb szinten vagy. Az első tanácsom az, hogy a szintedhez mérten tűz ki egy kisebb időintervallumot. Ha például családi eseményre mész, vagy a szomszédoddal futsz össze a folyosón, baráti találkozó lesz, vagy kollégákkal beszélgettek ebédszünetben, ne az legyen előtted, hogy neked órákon keresztül tudni kell tartani egy beszélgetést magyarul. Még nem kell, az nagyon magas szint, nem baj, ha még nem vagy ott. Most csak az a lényeg, hogy most hol vagy, és abból mit lehet kihozni, hogy jól érezd magad. Ha tudod, hogy közeleg egy ilyen esemény vagy találkozó, akkor tűzd ki célul, hogy kb. Hány percig fogsz megpróbálni aktívan részt venni. Alacsonyabb szinten nagyon fárasztó mindig figyelni, és a beszéd is sok energiát vesz igénybe. Ez csak normális, úgyhogy ha 2-5 percig beszélgettél valakivel, volt egy kis interakció magyarul, kérdeztél valakitől valamit, reagáltál valamire, az már óriási siker, és nagyon király vagy, hidd el. A második tippem az, hogy kezdeményezte a beszélgetést. Ne várj arra, hogy tőled kérdezzen valaki valamit, mert azt lehet, hogy nem fogod érteni, és akkor annyi fog megmaradni, hogy nem sikerült. De ha te előre kitalálsz egy témát, és az alapján kérdezel valakitől, akkor tudsz előre készülni, és tudsz olyan témát választani, amiről tudod, hogy tudsz beszélgetni, legalább egy kicsit. A harmadik tippem az, hogy mesélj egy fotó alapján. Biztos, hogy találsz olyan fotót a telefonodon, amiről tudsz mesélni egy magyar családtagnak, barátnak, kollégának. Nézd, akartam neked mutatni egy képet. Képzeld, lehet ez bármi. Gyerek, kutya, utazás, rajz, új bútorok a házban, stb. Képek alapján sokkal egyszerűbb mesélni, és tudsz is előre készülni, hogyha szeretnél. A negyedik tippem az, hogy tanulj meg néhány vicces kifejezést. Például, ha ebédre mész vendégségbe, akkor biztos mosolyogni fog mindenki, ha ebéd után azt mondod, hogy nem kérek többet, köszönöm, kipukkadok. Vagy tele vagyok, mint a déli busz. Látni fogják, hogy próbálkozol, és 1000%, hogy értékelni fogják, és a jövőben jobban mernek majd ők is kezdeményezni. Az 5. tippem az, hogy válasz egy embert a társaságból, akivel könnyebb beszélgetni. Mindig vannak olyan emberek, akik nem a hibákra koncentrálnak, hanem tényleg a kommunikációra. Ha a szerencséd van, olyan embert is találsz, aki egyszerűbben fogalmaz, könnyebb vele beszélgetni, jobban érted, amit mond, velük kell többet beszélgetni, akikkel tudod, hogy nagyobb esélyed van sikerélményre. És a plusz egy tippem ehhez kapcsolódik, lehet, hogy népszerűtlen vélemény, de szerintem nem muszáj mindenkivel magyarul beszélni. Aki miatt csak rossz érzéseid lesznek, azzal lehet nyugodtan angolul beszélgetni, vagy ha nem tud angolul, meg lehet kérni valakit, hogy fordítson. Olyan személlyel, aki miatt előre stresszelsz, hogy mit fog mondani a magyarodra, nem kell beszélgetni. Ha nem tud kedves és megértő lenni, ne vesztegesd rá az energiádat. Te tudod, hogy mennyi munkád és energiád van a tanulásban. Nem kudarc, ha nem beszélsz magyarul mindenkivel, hanem lehet egy okos döntés is. Energiavámpirokra nincs szükség, nyugodtan szelektálj, hogy kivel beszélsz magyarul és kivel nem, amíg nem kerülsz magasabb szintre. Nekem is van a mexikói családomban 1-2 ember, akikkel próbáltam spanyolul beszélni, és csak a hibáimra fókuszáltak, csak kijavítottak, és semmit nem reagáltak arra, amit mondtam, ami a lényeg volt. Emiatt nagyon rosszul éreztem magam sokáig, aztán rájöttem, hogy hát akkor velük beszélgetek angolul, tök mindegy. Találtam több embert is a családban, akik nem teszik szóvá a nyelvtani hibáimat, csak beszélgetnek velem, és arra reagálnak, amit mondtam. Ha kijavítanak, azt is kedvesen, és egyszerűen nem azon van a fókusz.
Most azon a szinten vagyok, amin sokkal fontosabb nekem személy szerint, hogy az önbizalmamat építsem, és minél több sikerélményem legyen. Extra stressz az nem kell, van elég az életben. Ha szeretnéd velem gyakorolni a beszélgetést, akkor várlak szeretettel a Be Consistent Speaking kurzusomon, ami május 12-én indul. Ezek 4 hetes kurzusok, 1 hét szünettel, és utána megint indul a 4 hét. Különböző témákról beszélgetünk minden héten, és ha érdekelnek a részletek, akkor a leírásban megtalálod a linket. Na, én ennyit szerettem volna mondani ebben az epizódban. Ha hasznosnak találtad, akkor megköszönöm, ha lájkolod a videót, vagy 5 csillagot adsz Spotify-on. A kommentelés és a feliratkozás is segít, hogy minél több magyarul tanulóhoz eljusson a csatornám, úgyhogy előre is nagyon szépen köszönöm. És természetesen külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Köszi szépen, hogy itt voltatok, további szép napot! Sziasztok!